Kisbacon Sepsiszentgyörgytől 28 kilométerre a Barót-patak partján fekszik. Az erdélyi település híres szülötte Benedekelek író mesemondó, ám nem csak róla nevezetes. Itt működik egy vízimalom, amely Erdélyben is olyan ritka, mint a fehér holló. A malmok már jó ideje villanymotorral működnek, ám a kisbaconi dacol az idővel. A malom vízmeghajtású, az örlő munkát a kő végzi. Ha kevesebb is már a megrendelő, ám még akad. Viszont sokan meglátogatják a kisbaconi malmot, nem csak Magyarországról, vagy éppen Japánból. Ott járt Károly herceg és fia Harry herceg is. Az 1836-ban épített malom a Keresztes család tulajdonában van. Ez a malom a Barót-patak a mentén található. Ez a Dél-Horgita legmagasabb hegyéről, a Kakukhegyről. Kakukhegy oldalából árad a Barót nevezetű helyről, és az úgy bömlik. Ennek a hossza 38 km, és ezen a 38 km-es szakaszon valamikor 1963-ig 9 vízimalom volt. Most még jelenleg ez működik, van még magyar hajrmányban, egy nem tudom, hogy mennyire működőképes. Valamikori 63-ig itt is kettő működött, de sajnos a kollektivizálás az egyiket elvitte. Úgyhogy ezt még amíg élünk, tengessük, működtessük, amíg lesz őrölnivaló. Most elindítom a malmot. Itt ezt a lapancsot áraztam, és elindul a vízkerék. Itt annyira áraztam le, hogy kellő minőségű víz menjen a vízkerékre, mert ha gyorsan menjen, az is baj, ha meg lassan, az is baj. Most már indul, most szorítom le a követ. Időközönként ugye attól függ, hogy mennyi gabonát őrölünk meg a követ, meg kell élezni, meg úgy mondjuk, hogy meg kell vágni, a rémiseket felújítani, hogy megmélyíteni, hogy jobb legyen a lisztnek a minősége, és nagyobb legyen a teljesítménye a malomkőnek. És éppen azért egy ilyen csak videás hegyű csalkannyal, már régen úgy volt, hogy elmondta Isten nyugtas apám, hogy egy ember, mikor még nem volt ugye videás csalkány, a kovácshoz járt, kellett élezni, már olyan kemény a kő, hogy megvágott 2-3 ilyen cikács, akkor már megbutult a hegy a csalkánnak, és kellett vinni a kovácshoz újraéleszteni. Most hál' Istennek a technikának, vagy hál' a technikának ilyen videás csalkányol fele idő alatt meg tudjuk vágni a követ. Ezen a kövön állatoknak örülünk, a másik kövön buzát örülünk kenyérlisztnek. A kőnek az átmérője 36 szólos, a 95 cm. Hát az a felső kő, ez ki kellett cserélni, ez nem a párja, ez francia kő. Ez a legjobb minőségű kő, ez az alsó egy szürke, egy granitkő. Milyen súlyú egy ilyen? Hát körülbelül 200-től 2-300 kilát a kőnek a súlyától őrlődik meg a gabona. Nem, nincs más erő, ami megnyomja, hogy a gabon összetörjön. A kőnek maga súlya töri össze a gabonát. Milyen időközönként kell javítást elvégezni? Hát a követ megvágni 4 hónap, 5-6 hónap. Attól függ, hogy mennyit őrülünk. De 6 hónaponként szoktunk általában követ vágni. Azt észreveszünk, mert nincs teljesítmény, mikor már kő áll van, akkor hiába csak szorítsuk össze a követ, hogy apró legyen, de melegedik a kő, és nincs teljesítménye, úgyhogy akkor már tudjuk, hogy meg kell vágni a követ. Na most visszatesszük a tájkét. Ez arra szolgál, hogy ez rázza be a gabonát a két malomkő közé.
oda-vissza. Igen, az így mozog, az a szalvas forog, az ilyen csillagszerű, és az forgás közben mozgassa az a tájkét, azt egyenletesen barázza. De tettünk két magnes, már ugye mostanában mióta cséplő vagy kombányokkal csépelnek egy-egy csavar, vagy anya, vagy golyó, mindig csapágyból beleszokott kerülni a gabonába, s volt úgy, hogy szét kellett szedni a követ, vagy kanálist vagy a kőbe. De a nagyobb rész kifogja ez a mágnes a vasdarabokat a kőből. Most itt a követ leszorítom. Beállítom a szemet, hogy kellő mennyiség folyjon a két kő közé. Megnézem, hogy itt már a liszt. Jó, apró. Azért már nem olyan tiszta a gabonas, mindig nem egyforma, ha van egy-egy szár szalma benne, s áldogós, akkor ilyenkor gyorsul fel a kő. Egy kicsi szemet adok alája. Úgy látom, hogy most már jól megy. Egy sárkúzát mennyi idő alatt őröl meg a kő? Hát átlagban 50 kiló a teljesítmény a normális körülmények között, de van, mikor például a múlt héten ugye két hónapig nem volt, és alig ment le 30 kiló egy óra alatt. Hogyha normális körülmények között 50 kiló lemegy, van még az a, azt mondjuk kritikálja, az a takarmánybuzaból még 60 is lemegy óránként. Hát itt van még egy csengő, mikor kifogy a gabona a garatból, akkor ez így csenget. Figyelmeztet, hogy fel kell önteni a garatra. Automatizálás, áram és komputer nélkül. Mikor itt a liszt kijön, lefolyik a pincébe, itt ezen a csövön. Itt. Visszateszem a poroszt. Akkor itt van egy kannás felvonal. Ilyen kannák fel vannak szerelve egy kurtnira, és akkor felviszi a padlásra a megörölt lisztet. Az lefolyik a ládába vagy a zsákba, attól függ, hova akarjuk kereszteni. Jelenleg ide jön a zsákba le. Régebben ládába jött, de fel kellett márni, porozott, így most könnyebb beleresszük a zsákba. Hát ez volt egy ilyen zsáktartó. Zsákot így belehúztuk, kifordítottuk, és akkor volna a regyedül tudta márni. Ez volt egy régi felmerőlapát. Mert ugye előre nem volt ez a káva, és akkor mindig a molnárnél kellett jöjjön, hogy megfogja a zsákot, segjen a molnárnak, és akkor egyszer nem volt. Ebéd főzve, és a molnár felmérgelődött, és azt mondta, hogy hadd el, mert én kitalálok valamit, a máskor odaállszok, halljam el és főzöl nekem. Hát ez a felszerelés 1952-ben volt ebben a mai formájában felszerelve. Hát látszik, az a nagy fogaskerék, az van egy tengelyen a vízkerékkel, az meghagy egy kisebb fogaskereket, és akkor az a nagy kerék hajtja meg az áttéteket, és akkor mikor már egy kővel akarunk körülni, sziút tesszük egyikről a másikra, igen. Ez a bevál búzát törölünk, igen, bevál állatoknak a másikkal. És akkor innen van emelve az egész kő. Itt a csészébe forog, itt van egy csésze, és akkor innen az egész követ, ugye ez, ha lenne paraszük, akkor itt meg van komponálva, és akkor ez emeli fel az egész csészét. Emelő. Igen.
Nem. Az árászkedik le, most szorítom a Jánkor a kövát, és akkor most emelem. Ez csak ennél, mert a másiknál a kövnél. Másiknál is ugyanígy van. Ugyanígy van a másik kőnél is. Jelenleg most az a felvonó működöm, amelyik a lisztet felhozza. Ez a cilinderszító. Ez most jelenleg üresen működik. És akkor itt a hátsó csövön folyik le a liszt, amit a kő most megőrül. Itt az első szitán, amikor a buzát őrölünk kenyérlisztnek, akkor jelzen a csövön le. Ez a közbelső felvonó hozza a rostára a gabonát. A legfelső felvonó pedig a megtisztított gabonát, megkoptatott gabonát hozza fel, és lecsúszik a zsárba. Tegyen fel azokat is, hogy mind a három szintet. Ezt 92-ben vásároltuk vissza a kollektív gazdaságtól a testvéremmel. 63-ban kollektivizálták, és ugye az akkori törvények szerint nem adták vissza, hát vissza kellett vásároljuk pénzzel. Azóta igen, hát így csak másodfoglalkozásként, hát kiegészítő foglalkozásként, mert ugye régen ez egy jó menő foglalkozás volt, de manapság már megélni nem nagyon lehet belőle. Mind a ketten munkába járunk, úgy szabad időnként.